Sziasztok! A bő féléves információgyűjtés és tervezés után alig vártam, hogy március végén nekiállhassak az építésnek. A tervezett területen 4 gyümölcsfa esett a tó áldozatául. Nem sajnálom, mert végül egy sokkal szuperebb dologgal cseréltek helyet. Fémcsövekekkel kitűztem nagyjából a méretet, és egy slagot lefektetve elkezdtem kijelölni a tó külső peremét, figyelve, hogy a beszívó öböl is elférjen még a pincedomb mellett. Egy kifeszített zsineg megmutatta, mennyi a talajlejtés a tó két végpontja között. Festéksprével jelöltem fel a méreteket, jelzéseket. Ezután kialakítottam a szűrőtó körvonalát. Az előkészületek után jöhetett az ásás, amihez munkagépet kölcsönöztem 2 napra. Már az első nap végére hatalmas földkupacok kerekedtek a tó mellett, de igazából később nagyon szépen el tudtuk teríteni az udvaron. A második nap végére nagyjából kialakultak a szintek, de ezután még rengeteg időt felemésztett a tómeder véglegesítése, mivel ásóval és vödörrel kellett folytatni a munkát. Kezd formát ölteni a szűrőtó is, és a beszívó öböl is. Mint kiderült, a képen láthatónál jóval több helyet kell kihagyni. Jelentős vastagsága van a begyűrt fóliának és a geotextíliának. Szépen haladt a munka. Kezdte elnyerni végleges formáját a meder. Kialakítottam a lépcsőket és a strandrészt is, ami meg lett később szélesítve. A szűrőtó gátját úgy terveztem, hogy alapesetben a középső részen fog átfolyni a víz a tóba, de ha ez valamiért eltorlaszolódna, akkor 2 oldalt is vissza tudjon folyni. Ugyanis ezek is a végső szűrőtóperem szintje alá kerültek. Ezen kívül mindenképpen szerettem volna itt egy járható folyósót kialakítani, ami megkönnyíti a karbantartási, tisztítási, ültetési munkálatokat. A megoldásom itt az volt, hogy megmaradt betonszegélyekből egy teljesen vízszintes felső réteget hoztam létre. Ezeknek az oldalát és sarkait sárral tapasztottam, egyrészt, hogy rendesen fixáljam, másrészt, hogy lekerekítsem így a sarkait, amik kárt tehetnek a fóliában. Erre jött még később mindkét oldalról ráhajtott 300 g per négyzetméteres geotextília, szóval nem lesz vele gond. Mire elkészült a meder és a geotextiliázás, megérkezett a közel 200 négyzetméter EPDM gumifólia is. Azt nem mondtam eddig, de a hibaforrások elkerülése véget el akartam kerülni a forrasztásokat és lapolásokat, ezért egyetlen darab 21 méter hosszú fólia lett végigterítve a medren, beszívóöblön és a szűrőtavon is. Egy barátomat hívtam segítségül, de mikor lerakták a bejáratnál a 230 kilós csomagot, akkor kiderült, hogy nyugodtan áthívhatom a szomszédokat is a hátracipelésre és a szétterítésre. Estére azért elkészült a terítés, kezdődhetett a kemény munka. Ha nem akarsz lemaradni a folytatásról, iratkozz fel a csatornámra.